A fenti videón két nagyon fontos dolgot elfelejtettem elmondani, végeredményben azt, hogy miért is készült ez a honlap. Remélem ez a kis szélmozgás nem befolyásolja a mikrofont, és lehet hallani, amit majd mondok. Szóval két célt szolgál ez a honlap, az egyik az oktatás, a másik az értékesítés. Kezdem az oktatással. A napokban olvastam egy cikket, hogy Magyarországon 1000 orvosi állás nincsen betöltve, mert az orvosok elmennek külföldre. És ami még szomorúbb az, hogy az egészségügyi dolgozók is elkezdenek külföldre vándorolni. Tehát gyakorlatilag Magyarországon rettenetesen pocsék az egészségügyi helyzet. Ezt mutatja az is, hogy a napokban itt a tanya előtt az úton megyek befelé, és egy idős öreg nénike, hát nem tudom, hogy idős, körülbelül annyi idős lehetett, mint én, de hát, vagy még annyi sem. És ment be az orvoshoz, hogy a férjének, akinek véres a széklete, fájdalomcsillapítót kérjen. Nem az, hogy mi baja van, vagy hogy lehet ezt meggyógyítani, frászt. Egyszerűen csak fájdalomcsillapító, hogy ne fájjon. Mondja meg a férjének, hogy hát ne egyen olyan sok húst. Hát mit képzelek én? Hát mi vagyok én? A férjének nem adni húst? Hát az patálja lenne belőle. Mondom pedig, ha húst eszik, ilyen véres széklettel, akkor nagyon gyorsan el fog távozni. Itt most azt kéne csinálni, hogy 3 napig nem menni semmit sem. Hát a néni az teljesen oda volt, hogy ilyeneket mondok. Szóval ebből kiindulva én látom azt, hogy Magyarországon az oktatási helyzet, az egészségügyi helyzet, a kettő nagyon szorosan összetartozik, meg még nagyon sok minden más eléggé pocsékszín állapotban van. Ezért szeretnék egy olyan oktatási stílust bevezetni itt ezen a honlapon, ahol a legelemibb dolgoktól, hogy mi a szénhidrát, mik a zsírok, mik a fehérjék, hogyan függnek ezek össze, ezzel a táplálkozással, és még egy sok minden mással ezzel kapcsolatosan, egészen addig a szintig, hogy a gondolatunkkal hogyan tudunk teremteni, hogyan tudjuk meggyógyítani saját magunkat. Én nagyon sok MLM rendszert végigjártam, kezdve az MV-en, kezdve az MV-jel, folytatva a FLP, a VEMMA, egész a Pannonikumig, az egy magyar MLM rendszer, és elég sok mindent megtanultam. Az egyik ilyen ismeretterjesztő előadás, MLM-es ismeretterjesztő előadáson hallottam a következő hasonlatot, a lift hasonlatot. Ha az ember a földszinten beszáll a liftben, akkor csak azt látja, ami teljesen körülötte van, és el se tudja képzelni, el se tudja hinni, hogy mit fog ő majd még látni, mit fog ő még majd megtapasztalni, ha följebb kerül. És ahogy megy fölfelé a lift, egyre jobban tágul a látótér, egyre jobban és jobban rá lehet látni mindenre, egyre is jobban több tudást tud beleszedni az ember, és ahogy megy fölfelé a lift, akkor egyre magasabb és magasabb szinten rezeg az ember. Ez egy nagyon fura kifejezés, ezt a rezgést nagyon szeretném bevezetni. És amikor fölér a legfelső szintre, hát akkor már majdnem mindent tud, hát én sem vagyok még ott, nagyon messze vagyok én még attól, de addig a szintig, ameddig én tartok, szeretnék segíteni a többieknek, hogy meg tudják tapasztalni ezeket a lehetőségeket. Na most az elemi szintet azt ingyen és bérmentve ingyen és bérmentve hírlevélrendszeren keresztül szeretném megvalósítani. A magasabb dolgokat, a nagyobb tudást, a gondolati tudásnak a lehetőségét, azt ilyen fizetős tanfolyamok segítségével. Ha valahol az országban összejön 5-6 ember, 5-6 magyar összehajol, és szeretnétek tudni azt, hogy mégis hogyan lehet tovább lépni, akkor jussak eszetekben, és akkor nagyon szívesen elmegyek, és segítek, és megtartom a tanfolyamot. A másik másik célja ennek a honlapnak az, hogy értékesítsen. Viszonylag kis nyugdíjam van, ez megint a munkáimból adódnak. Nagyon sokáig őrzővédő menekülő szakember voltam, őriztem és védtem, és inkább elmenekültem, mint hogy valakit is megverjek. Ilyen vagyok.
Már csak azért is, mert 25 évig csináltam ilyen távol-keleti hadonmászos sportot, és hogyha valaki esetleg összefut velem, és én megijedek, hát nem tudom, hogy mit tudok vele csinálni. Passz. A lényeg az, hogy szeretnék azokról a termékekről, amiket itt szó van, nagyon sok minden. Elég sok mindent végigjártam, mint mondtam, nagyon sok termékről van tapasztalatom, nagyon sok terméket tudok ajánlani, kinek saját ízlése, gusztusa szerintem jó sváb szóval kifejezve, tudok kínálni. A termékek között van jó pár magyar termék is, és ez azért is lényeges, mert a megtermelt, idehaza megtermelt javakat próbáljuk már meg idehaza elkölteni, idehaza értékesíteni, hisz az a pénz az itthon marad, és az majd segít a többieknek is. És csak-csak megindulunk egyszer majd fölfelé, hát alulról szerveződik minden. A piramis is alulról kezd épülni. Azt hiszem, ennyit akartam mondani, kis puska. Igen. Szóval ez a honlap olyan módszerekkel szeretne segíteni nektek, József Attila szavaival élve, hogy nem középiskolás fokon szeretnék tanítani. Köszönöm, hogy meghallgattak.